CIA Memorandum 1965. Valódi deklasszifikált dokumentumrészlet. Az európai egység előrehaladását folyamatosan támogatnunk kell. Különös figyelmet kell fordítani a közös valuta létrehozására. A közvélemény bevonása nem kívánatos, amíg a folyamat visszafordíthatatlanná nem válik. Jean Monnet, az EU atya, 1952. Az Európai Nemzetek Szövetségét nem egy nagy tervben hozzuk létre, hanem apró lépések sorozatában. Ezek a lépések végül megváltoztathatatlanná teszik az egységet. Walter Hallstein, az első Európai Bizottság elnöke, 1960. Az európai integráció a nemzeti szuverenitás fokozatos átadását jelenti, és ez szükséges ára annak, hogy elkerüljük a jövő háborúit. Egy EU alapító dokumentum, Római Szerződés, 1957. Eltökéltek vagyunk abban, hogy gazdasági és szociális haladásunkat közös fellépéssel érjük el, kiküszöbölve a régi Európát pusztító megosztottságot. De vajon minden valóban az, aminek elsőre látszik? Mi halandó emberek tényleg tisztában vagyunk azzal, hogy valójában mi is ez a szövetség? Mielőtt azonban elmélyednénk a témában, engedd meg, hogy kérjek tőled valamit. Iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el bekapcsolni az értesítéseket a kis csengő ikonra kattintva. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és írd meg a véleményed kommentben is. Ez sokat segít a munkámban. És ha még nem láttad a High Jump hadműveletről, a Paperclip projektről, a Náci UFO-król vagy az MK Ultra programról szóló videókat, akkor azokat is mindenképp ajánlom figyelmedbe. Mindegyik megtalálható itt a csatornán. Köszönöm a támogatásodat! A hivatalos történelem így meséli. 1945 után Európa romokban állt, városok hamujában csikorgott a vas, családok milliói keresték egymást a csendben, és mindenki ugyanazt a kérdést suttogta. Hogyan lehet megakadályozni, hogy ez megismétlődjön? A válasz, mondják, az együttműködés volt. A konfliktus magját ugyanis nem a határokban, hanem az erőforrásokban látták. Aki ellenőrzi a vasat, a szenet, az acélt, ellenőrzi a háború gépezetét is. 1950. május 9-én megszületett a Schuman-nyilatkozat. Franciaország javaslata, hogy a francia és a nyugatnémet szén- és acéltermelést egy közös független hatóság ellenőrizze. Az üzenet egyszerű volt. Ha a háború alapanyagait közösen kezeljük, a háború maga is lehetetlenné válik. 1951-ben 6 ország, Franciaország, a Német Szövetségi Köztársaság, Olaszország, Belgium, Hollandia és Luxemburg aláírta a Párizsi Szerződést. Megszületett az Európai Szén- és Acélközösség. A modellt később egy nagyobb álom követte. 1957 Róma. 2 szerződés írja át a kontinens jövőjét. Az egyik létrehozza az Európai Gazdasági Közösséget, a másik az Euratomot. A cél a vámok fokozatos lebontása, a közös piac megteremtése, az áru, a szolgáltatások, a tőke és végül a munkaerő szabad mozgása. A politikai gondolat mögött gazdasági motor dübörög. Ha együtt kereskedünk, drágábbá és értelmetlenné válik egymás ellen fordulni. A 60-as, 70-es évek a lassú, de biztos építkezésé. Vámunió, mezőgazdasági közös politika, intézményrendszer. 1973-ban az első bővítés. Dánia, Írország és az Egyesült Királyság csatlakozik. A közösség már nem kísérlet, valóság. 1985-ben aláírják a Schengeni megállapodást. Határellenőrzés nélküli zóna ígérete a kontinens szívében. 1986-ban jön az egységes európai okmány. A belső piac kiteljesítésének menetrendje. A célidő 1992. Megszületik az a nyelv, amelyet ma is ismerünk. 4 szabadság, belső piac, versenyképesség. 1992. Maastricht. A Maastrichti szerződés kimondja az Európai Unió nevét, és 3 pillérre állítja. Közösségi politika,
közös kül- és biztonságpolitika, valamint bel- és igazságügyi együttműködés. A közös pénz víziója kézzelfoghatóvá válik. 1999-ben az euró elszámolási pénznemként elindul, 2002-ben kézzelfoghatóvá válik a mindennapokban is, érmék és bankjegyek formájában. A 90-es, 2000-es évek új szerződései, Amsterdam 1997, Nizza 2001, finom hangolnak és felkészítik a közösséget a történelem egyik legnagyobb bővítésére. 2004, majd 2007. Közép- és kelet-európai országok lépnek be. A térképen az EU már nem csupán nyugat. Az Unió átnyúl a vasfüggöny egykori vonalán, és magához öleli a kontinens nagy részét. 2007-ben aláírják a Lisszaboni szerződést, amely 2009-ben hatályba lép. Átírja az intézményi egyensúlyt, megerősíti az Európai Parlament szerepét, létrehozza az Európai Tanács elnöki posztját és az Unió külügyi főképviselőjét. A rendszer ma már államok fölötti és államközi elemek bonyolult szövedéke. Bizottság, tanács, parlament, bíróság, központi bank, ügynökségek és testületek, százak. A hivatalos narratíva szerint az Európai Unió békeprojekt. Az együttműködés olyan mértéke, amelyben a múlt háborúi elhalványulnak. Egy olyan piac, ahol 400 milliónál is több polgár mozoghat, vállalkozhat, tanulhat, gyógyulhat, szabadon. Egy olyan politikai keret, ahol a közös kihívások, energiabiztonság, klímaváltozás, migráció, technológiai verseny közös válaszokat kapnak. Ez az a történet, amelyet az iskolában tanítanak. Ez az a történet, amely európai zászlókat lobogtat és himnuszt játszik. Ez az a történet, amely szerint a háború ellen a legjobb fegyver a kölcsönös függés. De minden történetnek van egy el nem mesélt oldala. Mert miközben a közösség intézményei épültek, egy másik szál is futott a háttérben. Kevésbé látható, kevésbé ünnepelt, és sokkal kényelmetlenebb kérdéseket vet fel. Ki kezdeményezte valójában az integráció első lépéseit? Kinek az érdekei találkoztak az Európai Egység zászlaja alatt? És milyen programok, döntések, alkuk születtek az zárt ajtók mögött, amelyekről a történelemkönyvek többnyire hallgatnak? A következő fejezetekben a függöny mögé nézünk. Először a pénz útját követjük, aztán a titkos programok nyomát. Végül pedig megvizsgáljuk, hogyan lett az eszméből rendszer, és a rendszerből hatalom. A hivatalos történet itt véget ér. A mi történetünk most kezdődik. Az Európai Unió történetét legtöbbször politikusok nevével mesélik el. Jean Monnet, Robert Schuman, Konrad Adenauer. Államférfiak, akik a béke eszméjét váltották valóra. De a politika mögött mindig ott áll a pénz, és a 20. században néhány család neve újra és újra felbukkan, ha a globális pénzügyi hálózatokról beszélünk. A Rothschildok, a Warburgok, a Rockefellerek. A hivatalos történészek azt mondják, ezek a családok a modern bankrendszer úttörői voltak. A Rothschild ház már a napóleoni háborúk óta Európa legnagyobb államkölcsöneit finanszírozta. A Warburgok a német pénzügyi élet központi alakjai voltak, akik részt vettek az amerikai Federal Reserve megalapításában is. A Rockefellerek pedig Standard Oil birodalmukból kiindulva a 20. század legnagyobb filantróp alapítványait hozták létre, amelyek később ösztöndíjakkal, kutatási pénzekkel, egészségügyi programokkal formálták Európa jövőjét.
De az alternatív történetírók mást mondanak. Szerintük ezek a családok nem csupán pénzügyi úttörők voltak, hanem a globális irányítás kulcsfigurái. Nem pusztán bankárok, hanem háttérhatalmak. A Rothschild dinasztia a 19. századra olyan szintre jutott, hogy egyetlen európai háború sem indulhatott el anélkül, hogy ne az ő bankházaik finanszírozták volna a fegyvereket. A legenda szerint Waterloo után Nathan Rothschild még a brit kormány előtt tudta meg Napóleon vereségét, és a tőzsde manipulálásával hatalmas vagyont szerzett. A Warburgok, bár kevesebbet hallani róluk, döntő szerepet játszottak a Federal Reserve 1913-as megalapításában. Paul Warburg Washingtonban dolgozta ki azt a központi bankmodellt, amely a dollár feletti ellenőrzést a magánbankok kezébe helyezte. Egyes kutatók szerint ennek mintájára képzelték el később az Európai Központi Bankot is. A Rockefellerek nem csak olajból építkeztek. Az általuk alapított Council on Foreign Relations, CFR és a Rockefeller Alapítvány már az 1930-as évektől nyíltan beszélt az egységes világkormány szükségességéről. Az alapítvány pénzeivel finanszírozták azokat az európai értelmiségi köröket is, amelyek a háború után az integráció eszméjét terjesztették. És itt kezd összeérni a két történet. A hivatalos történészek szerint az európai integráció az államok döntése volt, de a deklasszifikált CIA dokumentumokból tudjuk, hogy az American Committee for a United Europe, ACUE kulcs szerepet játszott a finanszírozásban. Ez a szervezet 1948-ban jött létre. Vezetője Allen Dulles, a CIA későbbi igazgatója. Támogatta Dean Acheson külügyminiszter, és szoros kapcsolatban állt Jean Monnet-val. Az ACUE amerikai vállalatoktól és alapítványoktól, köztük a Ford és a Rockefeller alapítványtól kapott pénzeket, és ezekből finanszírozták az európai föderalista mozgalmakat, újságokat, konferenciákat. Vagyis miközben a nyilvánosság előtt a politikusok a békéről beszéltek, a háttérben amerikai és pénzügyi hálózatok gondoskodtak arról, hogy az európai integráció ne csak álom maradjon, hanem valóság legyen. Lehet azt mondani, ez természetes. A háború után Európának segítség kellett, és az Egyesült Államok, a nagy alapítványok, a bankházak biztosították a forrásokat. De lehet úgy is látni, a békeprojekt mögött kezdettől fogva ott húzódott a nagyhatalmi érdek. Egy olyan Európa terve, amely gazdaságilag és politikailag is függ az amerikai pénztől. És azoktól a dinasztiáktól, amelyek már generációk óta a világ pénzügyi vérkeringését irányítják. Amennyiben azt hiszed, hogy csak ez a három család vett részt az Európai Unió megalapításában, akkor sajnos el kell, hogy keserítselek. Morgan család, JP Morgan bankház. Az amerikai Morgan bankház a 20. század elején Európa egyik legfontosabb hitelezője lett. A két világháború után Morganék közvetlen kapcsolatban álltak a brit és francia kormányokkal. Több történész szerint a Morgan Bank segítette a Marshall terv lebonyolítását is, így amerikai ipari érdekek kerültek előnybe. DuPont család. Hatalmas vegyipari birodalom az USA-ban, DuPont de Nemours. Ők adták a II. Világháború fegyvergyártásának jelentős részét. Az EU szabályozások első körét, különösen a vegyiparban és a közös piacban, szerintük a DuPont lobby erősen befolyásolta, hogy az amerikai cégek előnyt élvezzenek. Bush család és a Harriman vonal. Ez érdekesebb és sötétebb. A Bush család elődei, Prescott Bush és a Harriman bankház üzletelt a náci Németországgal, Union Banking Corporation. A háború után ezek a hálózatok átmentették a tőkét, és a pénzügyi vonalon újra beleszóltak az európai újjáépítésbe.
Alternatív elméletek szerint az EU létrehozásával a háborúban szerzett tőkéket egy biztonságos, amerikai kontroll alatt álló keretben akarták tartani. Bilderberg csoport mögötti családok. Az 1954-ben alapított Bilderberg csoport első találkozó Oosterbeek, Hollandia, szoros kapcsolatban állt a CIA-val és a Rockefeller hálózattal. A háttérben több európai elitcsalád is szerepelt. Például a holland Orániai Nassau ház, a belga Saxe-Coburg család, valamint nagy iparmágnások, például Agnelli, Fiat, Thyssen, acélipar. A Bilderberg találkozókon már az 1950-es évektől téma volt. Hogyan hozzunk létre egységes európai piacot, majd közös pénzt? Mit csináltak konkrétan? Finanszírozták az egység eszméjét. A Rothschildok és Rockefellerek alapítványokon keresztül, például Rockefeller Foundation, Ford Foundation, fizették a föderalista mozgalmakat, konferenciákat, egyetemi programokat. A Warburgok, Morgans és más bankházak hiteleket nyújtottak olyan ipari projektekre, amelyeket az ESZAK és az EGK keretében futtattak, így a bankok közvetlenül kerestek az integráción. Beépültek a médiába. Project Mockingbird keretében amerikai és európai lapokban jelentek meg EU-párti cikkek, sokszor úgy, mintha spontán támogatás lenne. A nagycsaládok médiatulajdonosi kapcsolatai, például Rockefeller Time Life, Rothschild The Economist gondoskodtak arról, hogy az integrációról pozitív kép alakuljon ki. Politikusokat támogattak. Jean Monnet és Robert Schuman hivatalosan európai atyák, de a levelezésekből tudjuk, hogy Monnet amerikai üzleti körökből kapott pénzt. Konrad Adenauer környezetében is erős amerikai és német banki lobby működött, például Deutsche Bank, Warburgok. Aldo Moro, aki később szembeszegült a túlzott centralizációval, eleinte maga is kapott támogatást nyugati pénzügyi köröktől. Egyes kutatók szerint az EU létrehozása a nemzetállamok fokozatos lebontásának kísérlete volt. Az egységes piac és a közös valuta lehetővé tette, hogy a globális bankok irányítsák a gazdaságot, ahelyett, hogy az országok szuverén döntéseket hoznának. A Bilderberg csoport és a CFR dokumentumai szerint az EU-t mint a laboratóriumnak szánták egy majdani világkormányhoz. Ha Európában sikerül, később globálisan is véghez vihető. A hivatalos történet szerint az Egyesült Államok a háború után a Marshall-tervvel segítette Európa újjáépítését. Az amerikai pénz és a politikai támogatás lehetővé tette, hogy a kontinens gazdasága talpra álljon. A politikai vezetők, Monnet, Schuman, Adenauer, de Gasperi úgy látták, az integráció a béke és a stabilitás garanciája. Így született meg az Európai Szén- és Acélközösség, majd a római szerződések. De a háttérben más is zajlott. 2000-es években deklasszifikált CIA dokumentumok mutatják, az Egyesült Államok nem csak támogatta, hanem irányította is az európai integrációt. A CIA által finanszírozott American Committee for a United Europe, a CUE 1948-ban jött létre. Elnöke Allen Dulles, későbbi CIA vezér. Vezetőségi tag William Donovan, az OSS CIA elődje alapítója. Pénzügyi támogatók Rockefeller és Ford alapítványok. Az ACUE célja finanszírozni az európai föderalistákat és biztosítani, hogy az integráció gyors és visszafordíthatatlan legyen. Az európai egység előrehaladását folyamatosan támogatni kell. A közös valuta létrehozását elő kell készíteni. A közvélemény bevonása nem kívánatos, amíg a folyamat visszafordíthatatlanná nem válik. Jean Monnet, az EU egyik atya, üzletember volt, aki korábban amerikai bankokkal és cégekkel dolgozott együtt. Kapcsolatban állt az ACUE-vel és a CIA-val. Robert Schuman, a Schuman nyilatkozat szerzője, több alkalommal részesült amerikai támogatásban politikai mozgalmaihoz. A hivatalos történet őket idealista államférfiaknak mutatja. Az alternatív olvasat szerint viszont ők amerikai pénzek és titkosszolgálati támogatás nélkül sosem tudták volna létrehozni az integráció első lépcsőit. És itt még nincs vége.
A CIA és a NATO egy másik titkos programot is futtatott Európában, az Operation Gladiót. Hivatalosan Stay Behind hálózat volt, amelynek célja, hogy egy szovjet invázió esetén gerilla mozgalmat szervezzen. A valóság: több európai országban a Gladio-sejtek hamis zászlós terrorcselekményekben is részt vettek. 1972. Olaszország. Petano merénylet. 1980. Bologna pályaudvar. Robbantás, 85 halott. Ezeket sokáig baloldali szélsőségeseknek tulajdonították. Későbbi vizsgálatok azonban kimutatták, titkos NATO-CIA hálózatok álltak mögöttük. Cél: a lakosság félelemben tartása és a közvélemény elterelése a kommunista pártoktól. Ha a politikai folyamatokat a félelem irányítja, könnyebb volt az embereket meggyőzni arról, szükség van egy központosított, erős Európára és az Amerikai Szövetségre. Egyes kutatók szerint az Európai Unió nem csupán a béke projektje, hanem a hidegháborús titkosszolgálatok stratégiai játszótere volt. A közös piac, a közös valuta és az intézményrendszer nem a népek akaratából született, hanem egy titkos, geostratégiai terv része volt. Egy terv, amelyben a CIA, a NATO és a pénzügyi dinasztiák együtt dolgoztak azon, hogy Európa soha többé ne legyen független nagyhatalom, hanem mindig Washington szövetségese és partnere maradjon. A hivatalos történet egy békeprojektet mutat. A titkos dokumentumok viszont egy másik képet rajzolnak. CIA irányított finanszírozás, ACUE. Titkos valutaprojekt, 1965 memorandum. Hálózatok, amelyek félelmet és terrort teremtettek, Gladio. Média és kultúra, amelyet a titkosszolgálat irányított, Mockingbird, Cultural Freedom. Ez már nem egyszerű gazdasági együttműködés. Ez egy pszichológiai, politikai és titkos hadművelet volt, amelynek célja egy olyan Európa, amely örökre Amerika árnyékában marad. A hivatalos történet szerint az euró az egység szimbóluma. Egy közös pénz, amely megkönnyíti a kereskedelmet, erősíti a piacot és stabilitást ad az államoknak. De a valóság más képet mutat. Az euróval az országok elvesztették az egyik legfontosabb szuverén eszközüket, a saját pénzügyi politikát. Nem tudtak többé önállóan kamatot szabályozni, valutát leértékelni, vagy árfolyammal játszani a válságok idején. A 2008-as pénzügyi válság után a déli országok, Görögország, Olaszország, Spanyolország súlyos adósságspirálba kerültek. Az Európai Központi Bank és az IMF megszorító csomagokat kényszerített rájuk. Atén utcáin tüntetések, utcai harcok törtek ki. A görög nyugdíjas nem a béke projektjét látta az euróban, hanem a nyomort. Hivatalos narratíva. Az euró szükséges lépés a stabilitáshoz. Alternatív nézőpont. Az euró az adósságfegyver, amellyel a gyenge gazdaságokat Berlin és Brüsszel markában tartják, Washington jóváhagyásával. A háború után az európai közösség hatalmas összegeket fektetett ifjúsági programokba, ösztöndíjakba, kulturális rendezvényekbe. Hivatalos cél: építeni az európai identitást. De az alternatív értelmezés szerint ez nem más, mint pszichológiai kondicionálás. Tankönyvekben az EU mindig a béke és a szabadság szinonimája. EU-s pénzekből finanszírozott újságírók és médiumok minden kritikát euroszkeptikus szélsőségnek bélyegeznek. Az Erasmus programok nem csak oktatási lehetőségek, hanem szocializáció. A fiatal generáció úgy nő fel, hogy Európát már természetes, megkérdőjelezhetetlen keretnek látja. Hivatalos narratíva. Európai összetartozás. Alternatív olvasat. Gondosan felépített identitásprogram, amelynek célja, hogy a jövő generációja ne is akarja visszakapni a nemzeti szuverenitást. A manipuláció legerősebb eszköze mindig a félelem. A hidegháború alatt a kommunizmus fenyegetése, a 70-es, 80-as években a terrorizmus, a 2000-es években a globális járványok, ma a klímaválság.
Mindegyik narratíva egy dolgot üzen. Csak központosított, erős hatalom képes megvédeni téged. A félelem tehát nem véletlen. A félelem a politika nyelve. És minden új válság, terrortámadás, vírus, hőhullám egy újabb eszköz arra, hogy elfogadtassák a polgárokkal. A digitális azonosítók, a központi nyilvántartások, a fokozott ellenőrzés a te biztonságod érdekében szükséges. A jövő manipulációja már nem a tankokkal, hanem az algoritmusokkal zajlik. Az EU Digital ID program minden állampolgár adatait egyetlen központi rendszerbe gyűjti. A biometrikus adatbázisok, új lenyomat, arcfelismerés egyre több országban kötelezőek. A Digital Services Act, DSA 2024-től lehetőséget ad az EU-nak arra, hogy közvetlenül beleszóljon, mi jelenhet meg a közösségi médiában. Hivatalos narratíva. Digitális biztonság. Kényelmes ügyintézés. Védelem az árhírek ellen. Alternatív olvasat. Totális ellenőrzés. Egy olyan rendszer, ahol minden tranzakció, minden szó, minden mozdulat rögzítve van, és ha a hatalom úgy akarja, lekapcsolható. Gazdasági fegyverek. Propaganda és információs kontroll. Félelem, mint eszköz, és végül a digitális póráz. Az Európai Unió hivatalosan a szabadságot hirdeti, de a háttérben olyan rendszert épít, amely a legapróbb részletekig képes ellenőrizni a polgárait. És a kérdés itt is ugyanaz. Békeprojekt vagy laboratórium, ahol a népeken kísérleteznek. Most pedig nézzünk meg néhány érdekes halálesetet. 1978. március 16. Róma. Aldo Moro, Olaszország kereszténydemokrata miniszterelnöke, éppen a parlamentbe tart. Fegyveresek megállítják konvoját. 5 testőrt agyonlőnek, Morót elrabolják. 55 napig tartják fogságban, majd holtan találják egy Renault csomagtartójában. Hivatalos narratíva. A Vörös Brigádok szélsőbaloldali terrorszervezet hajtotta végre a támadást. Alternatív elmélet. Moro azért vált célponttá, mert egy olyan politikai kompromisszumot akart, amelyben a kommunisták is beléphetnek a kormányba. Ez pedig veszélyeztette az amerikai NATO érdeket és az európai központosítás tervét. De ennél is több. Aldo Moro ellenezte, hogy Olaszország vakon kövesse a brüsszeli központosítást. Kiszivárgott jegyzeteiben többször említette, a túlzott integráció felszámolja az olasz demokráciát. A nyomozás során CIA ügynökök neve többször felmerült, de a végső jelentés sosem vizsgálta komolyan a NATO Gladio szálat. Moro halála a mai napig az olasz demokrácia legsötétebb sebei közé tartozik. 1986. február 28. Stockholm. Olof Palme svéd miniszterelnök moziból sétál haza a feleségével. Fegyveres közellép és agyonlövi. Hivatalos narratíva. Évtizedekig nem találták a gyilkost. 2020-ban a svéd ügyészség egy grafikust nevezett meg, de bizonyíték nélkül. Az ügyet lezárták. Alternatív elmélet. Palme következetesen bírálta a NATO-t és az amerikai titkos háborúkat. Ellenezte a nukleáris fegyverkezést, szolidáris volt a harmadik világ függetlenségi mozgalmaival. Szembe ment azokkal az erőkkel, amelyek Európát Washington érdekkörében akarták tartani. A svéd sajtóban évekig keringett a gyanú. Palme halála egy nemzetközi titkosszolgálati akció része volt. Egy figyelmeztetés mindenkinek, aki eltér a kijelölt úttól. Nem csak miniszterelnökök estek áldozatul. Jörg Haider, osztrák politikus, aki élesen kritizálta az EU központosítását, 2008-ban autóbalesetben halt meg. Hivatalos verzió, gyorshajtás és alkohol. Alternatív verzió, manipulált járműelektronika, titkosszolgálati beavatkozás. Dag Hammarskjöld, az ENSZ főtitkára, aki a nagyhatalmi érdekekkel szemben Afrikában békemissziót vezetett. 1961-ben repülőbalesetben halt meg. Bár nem EU-s vezető volt, de halálát sokan ugyanabba a kontextusba helyezik.
A független politikus sosem biztonságos. Kisebb politikusok, akik az Európai Föderációt ellenezték, gyakran furcsa repülőbalesetek vagy hirtelen betegségek áldozatai lettek. Ezeket a hivatalos történelem lábjegyzetként kezeli, de alternatív kutatók szerint egy láthatatlan mintázat rajzolódik ki. Aki szembement a brüsszeli vagy washingtoni érdekkel, az előbb-utóbb eltűnt a színről. A hivatalos történelem balesetekről, terroristákról, magányos merénylőkről beszél. Az alternatív olvasat szerint azonban minden eset mögött ott húzódik egy közös szál. A központosítás, az európai integráció és a NATO-CIA érdekkör. Aldo Moro, Olof Palme, Jörg Haider, Dag Hammarskjöld. Különböző országok, különböző időpontok, de mind ugyanarra mutatnak, azokra a politikusokra, akik nem illettek a nagy tervbe. Az Európai Bizottság hivatalosan a kényelmet ígéri. 2023-ban bemutatták az EU Digital Identity Wallet koncepcióját. Egyetlen digitális azonosító minden polgárnak. Egy applikáció, amellyel beléphetsz a bankodba, aláírhatsz szerződéseket, hozzáférhetsz az egészségügyi adataidhoz, és igazolhatod magad online. Hivatalos narratíva, egyszerű, biztonságos, kényelmes. Alternatív értelmezés, ez a digitális póráz első láncszeme. Egyetlen központi adatbázisban tárolják majd az állampolgárok személyes adatait. Arcfelismerés, biometria, új lenyomat, minden egy helyen. És ha a rendszer kezében van a kulcs, egyetlen kattintással ki is zárhat bárkit a gazdasági életből. Ez többé nem technológia, ez hatalom. 2013-ban Edward Snowden, az NSA informatikusa kiszivárogtatta, hogy az Egyesült Államok globális lehallgatási hálózatot működtet, a PRISM programot. A dokumentumok szerint az NSA közvetlen hozzáférést szerzett a Google, Facebook, Microsoft, Apple szervereihez. A lehallgatások nem csak amerikaiakat érintettek, hanem európai állampolgárokat és politikusokat is. Angela Merkel német kancellár telefonját éveken át lehallgatták. Hivatalos narratíva. A lehallgatás a terrorizmus elleni harc része. Alternatív elmélet, az EU vezetőit és polgárait is az USA felügyelete alatt akarták tartani. Az Unió sosem tiltakozott komolyan, Brüsszel hallgatott. Snowden szavaival, a szabadság és a biztonság közötti választás hamis. A megfigyelés valójában az ellenőrzésről szól. Az EU hivatalosan elítélte a PRISM-et, de a valóságban az európai hírszerzések aktívan együttműködnek az NSA-val. 2019-ben az Európai Bizottság meghirdette a European Green Deal-t. Célja, hogy 2050-re az EU klímasemlegessé váljon. Ez a hivatalos narratíva, a bolygó védelme a jövő generációkért. De az alternatív olvasat szerint a Green Deal nem más, mint egy új adó- és kontrollmechanizmus. Szén-dioxid kvóták kereskedelme, hatalmas pénzmozgások a piacokon, energiaátállás kötelező programjai, országok és polgárok eladósítása, ESG rendszer, Environmental, Social, Governance, cégek osztályozása politikai lojalitás alapján. Az ipari lobby nyer, a kisvállalkozások buknak, és a klímazászlaja alatt egy új társadalmi szerződést írnak. Nem a szabadság a központi érték, hanem a megfelelés. 2024-ben hatályba lépett a Digital Services Act, DSA. Hivatalosan a gyűlöletbeszéd és az álhírek elleni fellépés. Valójában egy olyan törvény, amely felhatalmazza Brüsszelt, hogy közvetlenül beleszóljon, mi jelenhet meg a közösségi médiában. Ha egy tartalmat veszélyesnek bélyegeznek, a platformoknak órákon belül el kell távolítaniuk. De ki dönti el, mi a veszélyes? Egy nem választott bürokrácia. Hivatalos narratíva, biztonságosabb internet. Alternatív értelmezés, központi cenzúragép, amely a véleményformálást ellenőrzi. A múltban a CIA titokban irányította az újságokat.
Ma Brüsszel törvényileg irányíthatja a digitális teret. A módszer változott, a logika ugyanaz. És ki hozza meg ezeket a döntéseket? Nem a polgárok, nem a választott képviselők. Az EU legfontosabb döntéseit az Európai Bizottság hozza, egy testület, amelyet nem választanak, hanem kineveznek. Ők javasolják a törvényeket, ők irányítják a folyamatokat, ők vezetik az uniót. Ez egy olyan rendszer, ahol a demokrácia csak látszat, a háttérben pedig bankok, alapítványok, multinacionális cégek és titkosszolgálatok diktálják az irányt. A múlt titkos CIA memorandumai ma hivatalos brüsszeli programokban öltenek testet. Az Európai Unió ma nem tankokkal, hanem algoritmusokkal építi a hatalmát. Nem titkos hálózatokkal, hanem törvényekkel. De a logika változatlan. A szabadság mindig csak addig tart, amíg a központi hatalom engedi. A kérdés, vajon mindez a jövő biztonságáról szól, vagy egy régi terv modern köntösben? Az Európai Unió hivatalos története szerint a béke, az egység és a szabadság projektje. De a CIA dokumentumok, a titkos hálózatok és a manipulációs technikák más képet mutatnak. Egy laboratóriumot, ahol a kontinens népei a kísérleti alanyok. Most a kérdés hozzád szól. Te hiszel abban, hogy az EU a népek szövetsége, vagy szerinted egy pénzügyi és titkosszolgálati terv része? Az euró a közös jövő szimbóluma, vagy az adósságlánca, amivel a nemzeteket irányítják. A digitális identitás a kényelmedet szolgálja, vagy a szabadságod végét jelenti. Az EU a béke garanciája, vagy egy nagyhatalmi báb, amelyet a CIA már a kezdetektől fogva mozgat. Írd le a véleményed a kommentek között, mert ez az a vita, amely eldönti, hogy a jövő Európája szabad lesz, vagy irányított. Ha szerinted is fontos, hogy ezek a titkok minél több emberhez eljussanak, akkor most tedd meg a következő lépést. Iratkozz fel a csatornára, kapcsold be az értesítéseket, nyomj egy lájkot erre a videóra. A véleményed számít, mert ebből derül ki, hogy az emberek mit gondolnak a hivatalos történeten túl. Oszd meg a videót a barátaiddal is, hogy ők se a hivatalos mesét hallják, hanem a mögötte húzódó igazságot. És ha még nem láttad, nézd meg sorozatunk többi részét is. Az Operation High Jump expedíció titkait, a Paperclip projektet, ahol a náci tudósok az amerikai titkos programokba kerültek, a nácik állítólagos UFO projektjeit, és az egyik legsötétebb kísérletet, az MK Ultra programot. Mind ott van a csatornán, és mind ugyanannak a történetnek a darabjai. Egy történetnek, amit soha nem akartak, hogy megismerj.